mire helyezett hangsúlyt Xavi, mivel próbálkozott Spalletti. Sziasztok, ez itt a taktikai tartalom, én Banai Gergely vagyok, és ebben a videóban nézzük Barcelona-Napoli Európa Liga mérkőzés gólelemzését. A két csapat legutóbb 2020. augusztusában találkozott egymással a Bajnokok Ligájában. Viszont a Barcelona a legrangosabb európai kupasorozatban az idén saját csoportjában mindösszesen a harmadik helyet tudta elérni, míg a Napolinak a csapata az Európa Ligában a saját csoportjában mindösszesen a második helyet tudta elcsípni. Emiatt a két csapat újra találkozott, végül is csak a második legrangosabb európai kupasorozatban, vagyis itt az Európa Ligában. A Barcelona nagyon agresszívan támadt le ezen a mérkőzésen, és ebből nehezen tudott kijönni a Napolinak a csapata. Ez volt az egyik első fő dolog a mérkőzésen, hiszen általában megpróbálta egy ilyen 4-3-3-ban kihozni a labdát a Milan vagy a Napolinak a csapata, és abban a pillanatban, hogy a belső védőköz került a labda, már ketten, általában mindig Aubameyang, illetve Pedri lépett fel mellé, ők támadtak a belső védőket, ezért visszajött volna közéjük, vagy már eléjük Fabián Ruiz labdákat felvenni, őt viszont González, Nico González végig szorosan követte, és emiatt itt ez a három játékos, Meret segítségével is, nagyon nehezen tudott labdákat kihozni úgy, hogy ebből ne történjen egy későbbi távolabbi labdavesztés, hiszen hogy a középen megnézzük, egy középpályás már felvettek a Barca játékosok. Zielinski, aki a magasabban játszott 10-es volt, rá De Jong figyelt és végig belemozgott. A másik oldalon Anguissa kapott szerepet, de igazából Torres próbált figyelni, ami azért volt olyan szinten fontos, hogy ők Anguissa és Di Lorenzo között vett fel nagyjából pozíciót, hiszen ha Anguissa kap labdát, akkor őt támadja, ha pedig Di Lorenzo, akkor az ő irányába indul. Ez azért nem volt probléma, mert Pedri nagyjából mindig úgy támadt le, ha például Koulibaly mondjuk megkapta a labdát, hogy Anguissa mindig az ő fedező árnyékában legyen, ezért ő nagyjából megjátszhatatlan volt Pedrinek, illetve Torresnek köszönhetően, hogy ő kiváltott rá. A másik oldalon azt láthattuk, hogy Traoré magasabban helyezkedett, ha Jesushoz került a labda, akkor őt helyezteni a másolán. És amiatt, hogy itt középen nem tudták volna kihozni a labdát, hiszen nincsenek létszámelőnyben a Napolinak a játékosai, Insigne úgy gondolta, hogy ő belép ide, és akkor majd ő felveszi a labdákat, és ezáltal ki tudják hozni innen a labdát. Ez az volt a gond, hogy még jó is lenne, mondjuk itt nagyon nyomás, és akkor átrúgják Insignyére a labdát, ő meg ki tudja hozni, csak Mingéza folyamatosan fellépett rá, és mindig ott volt mellette, és szerintem nem volt olyan párharc, amit Insigne nyert volna Mingézával szemben. Itt a Barca játékosok folyamatosan a labdákat tudott szerezni, és már egyből a Barcelona tudott támadásokat építeni. De akkor végül mi lehetett a megoldás arra, hogy itt ne folyton labdavesztés legyen? Hát egyetlen egy dolog, ha valahogy meg tudja oldani azt a Napolinak a csapata, hogy Di Lorenzóig eljusson a labda, és ő ne tudja Torres időben nyomás alá helyezni, például mert ugye mélyebb pozíciót vett fel Anguissa miatt, akkor ő gyorsan fel tudja passzolni a labdát Elmasra, akit muszáj Alabának megtámadnia, akinek előrébb fel kell lépnie, emiatt Garcia, illetve Piqué is elkezd eltolódni a pályának a szélső része felé. Garcia kicsit ugye előrébb fölé, főleg ha mondjuk Anguissa is itt üresen ebbe az irányba próbál helyezkedni, vagy Zielinski átjön a másik oldalra és mondjuk lehagyja De Jongot, akkor emiatt Garcia is magasabban felé, és így megnyílik egy nagyon nagy terület itt ezek a játékosok mögött, és ebbe az esetben, ha már eljutott idáig a labda, akkor egyből megpróbálták azt tovább tenni ebbe az üres területbe, ahova Osimhen beindulhatott, és neki nagyjából már csak Piqué-t kellett megvenni, mert meg Garcia is már magasabban fellépett, és ebből próbáltak helyzeteket kialakítani, egészen el is jutottak egy gólig is, ami ebből indult, hogy Osimhen megpróbálták kiugratni. Nem volt arra igazából amúgy sok példa, hogy ezt meg tudták volna csinálni, és így ki tudták volna hozni nyomásból a labdát, viszont volt rá nagyjából egy 5 ilyen példa, amikor azt meg tudták csinálni. Osimhen sokszor ilyenkor például lesz helyzetbe is került. A
Barcelona nagyon sokat birtokolta a labdát a mérkőzésen, és ő próbált meg dominálni. A pályán azt láthattuk leginkább, hogy nem volt meg ez a tipikus támadásban való átalakulás egy másik formációnak. Nagyjából tartották ezt a 4-3-3-at, 4-1-2-3-at, hiszen 2-8-assal Pedrivel és Gonzalesszel játszottak. Emiatt nagyon, ez miatt gördülőkényen tudtok labdát tartani, hiszen egy 4-4-2-ben mérekezett szűken a Napolinak a csapata, és nem az volt nagyjából a céljuk, hogy ők folyton labdákat szerezzenek. Ettől függetlenül nem volt túl eredményes a Barcának előrefelé a labdás játéka, hiszen itt hátul tudták járatni a labdát, és még mondjuk a középpályások fel is tudták azt venni, de előre nem tudtak előre lépni, annak ellenére sem, hogy a szélességet rendesen adták, hiszen Traoré és Torres, a két szélső szinte mindig a vonalig kiúszta a játékot, gyakran Alaba is, is fellépett Torres mellett a pálya szélén, Aubameyang meg rendesen a pálya közepén volt, hogy minél jobban szét tudják húzni az ellenfélnek a védelmét, de erre akkor volt igazából válasz, és akkor tudták ezt rendesen megcsinálni, ha az egyik 8-as fellépett az első sorban a támadók mellé. Például Nico González fellépett, ezáltal azt idézte elő, hogy miatta Jesus, a szélső védő, beljebb húzódott, hiszen ő veszélyesebb pozícióban van, ha őt hagyja üresen, akkor ő be tud lépni ebbe a területbe, ami sokkal veszélyesebb, mint hogyha alapból Traorét hagyná üresen. Ezért ő vele beljebb jött, beljebb húzta a védelmét a Napolinak. Emiatt azt láthatjuk, hogy nagyjából a pályának ezen a negyedén védekezik a Napoli. Igen. A pályának nagyjából ezen a negyedén próbál védekezni a Napolinak a csapata. Ez pedig azért volt fontos, hiszen mert a másik oldalon nagyon nagy üres területek maradnak a szélső Traoré előtt, hiszen ő ezeket a területeket teljesen egyedül be tudja játszani. Ez már csak annyi kellett, hogy mivel ebben az esetben is, ahogy láthatjuk, Alba oldalára van tolódva 4-4-2-es védekezése a Napoli csapatának, innen például De Jong segítségével, vagy bármelyik játékos adott egy ívelést a másik oldalra Traoréhez, aki ide be tudott lépni erre az üres területre, és már megpróbáltott helyzetet kialakítani. Ebből végül az lett, hogy jött egy beadás, amiben történt egy szerencsétlen kezelés, ebből pedig büntetőt kapott a Barca. Nyilván itt az a kulcs, hogy abból jött a helyzet, hogy itt át tudták forgatni a nagy területtel rendelkező Traoréhoz a labdát. A csapatok képesek voltak kihasználni ellenfelei védekezésben való gyengeségei, gyenge pontjait, ezekből pedig helyzeteket tudtak kialakítani, amik közvetve vagy közvetlenül hozzájárultak a mérkőzés végeredményéhez. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen iratkozz fel és kapcsolj be a csengőt, hogy további ilyen elemzéseket láthass. A véleményedet like vagy dislike formájában tudod élezni, ja, és írj nyugodtan kommentet, ha más gondolatod. És kövess TikTokon is, ahol más érdekes tartalmak vannak fönn, például a legutóbbi videó a Salzburg játékáról szól, több statisztikai elemmel alátámasztva a Bayern ellen. Ráadásul ott van a blogom is, ahol rövid cikkeket olvashatsz a mérkőzések más-más taktikai elleméről, lehet, hogy ezekről például pont a videókban nem esik szó. Ez itt a taktikai tartalom, én Banai Gergely vagyok. Hello!